lesznek. 8 perc pirítás. Egy picit pihentetjük a húst és... Sziasztok, köszöntelek benneteket! A mai alkalommal egy könnyű finomságot fogunk elkészíteni. Gyakorlatilag joghurtos csirkét csőben sütve különböző zöldségekkel és egy könnyű bulgurkörettel készítjük. Ha érdekel, tarts velem! Egy kis békont elindítunk, hogy azért ez fokozza az ízeket. A csirkét úgy készítjük el, hogy egy picit elősütjük, egy kis kérget sütök rá, és utána fogjuk majd készre sütni. Én ebben az esetben egy kis egész szemes köményt szórok bele. Nem kell sok, nyilván ízlés szerint, meg ezt el is lehet hagyni. Ez nagyon jó tud lenni, kipattog, és mind az illat, mind az ízbe ez nagyon-nagyon jó tud lenni, illetve amit még beleteszünk egy rozmaringot, majd egy kicsit később még citromot fog kapni, és akkor szépen elkezdem beletenni a csirkecombot, és egy jó kis kérget sütünk rá, és utána majd kivesszük. Teszek bele egy kis citromot, és picit még kérgezzük, még addig nem fordítjuk, néhány percig hagyjuk oldalanként. 4-5 percet sütöttük, és akkor megfordítjuk, és a bőrös felét is egy picit megkérgezzük. És már kapott egy kis kérget. És egy picit kitesszük pihenni a húst. Elkészítjük a joghurtos pácunkat, egyéni ízlés szerint. Én iránymutatást mutatok, ebből elhagyni is lehet, hozzátenni is lehet, amit ti szerettek. Teszek bele rendes tört fokhagymát is, de egy kis port is teszek bele, sót, most teáskanállal só, bors, piros paprika, tehát a fűszerpaprika, és kapor, illetve a darált fokhagyma, és ezt összekeverjük. Közben itt a másik adag csirkénk is készül. Alakul a kéreg. Ebbe is ugye van egy kis rozmaring, egy kis citrom, karika. Nem sok, ízlés szerint. És akkor ezt még egy picit sütjük. Az egyik békont már kivettem, ugye a másik az még sül. Azzal kezdtünk. És akkor egy kis krumplit, és gyakorlatilag amit akarunk beletenni, zöldségféléket, azt ide belehalmozzuk. Itt is érvényes az, hogy amit ti szerettek, bármit lehet. Tehát itt ezzel nem lehet elrontani, el lehet menni különböző ízirányokba. Ez egy ilyen mostani verzió, úgyhogy ennyi. És akkor répa, úgy, hagyma, ezek mind nagyszerű, remek, finom, ízletes zöldségek.
És végül a gomba. Én nagyon szeretem. Úgyhogy ezt is szépen rászórjuk. És akkor kapott egy kis kérget, úgyhogy kivesszük. Ez a nagyon jó kis békonos csirkehús kiadott magából, ezt azért beletesszük, hogy felhasználjuk. És ami ebbe is volt békon, azt még kivesszük. Előkészítettük itt a sütést, pihent, egy picit hűlt a csirkehús, és akkor most adunk neki egy pici fűszert. Ez is egyénileg lehet, ahogy ti szeretitek. Én nem variálom túl, sót teszek bele, egy kis borsot, meg egy pici fokhagymát még, és akkor ezzel fogom mind a két oldalt megforgatni a húsit. Így. És ez mehet is bele. És így járunk el. Mutatom. Meg vagyunk az előkészületekkel, közben a sütőt elindítottuk 160 fokon, és jön rá joghurt, lehetőség szerint a húsra tegyük. A bulgur elkészítése az is nagyon egyszerű, egy rész bulgur, 2 rész víz. Itt a csíkig van a bulgur, mehet bele, egy evőkanál olajat tettem, egy nagyon picit megpörköljük, ettől egy kicsit jobb lesz az íze, egy pici sót dobunk rá, hoppá, egy kis huncut. Igen, pici sót dobunk rá, egyet pörkölünk rajta, és mehet is rá a víz. A csirkének a sütési ideje, mivel elősütöttük, ezért 40 perc elég, ugye 20 perc lement, tehát ennek még kell 20 perc, most indítjuk el a bulgurt, ennek is 20 perc kell, úgyhogy mehet rá a forró víz, körülbelül 20 perc, kétszeres víz, ki van mérve, és akkor ez addigra kész lesz. És utána annyi lesz még, hogy sajtot dobunk, levesszük az alufóliát, sajtot dobunk a húsira, és egy kicsit rásütjük a tetejére, és minden egyszerre fog elkészülni. A csirkének a sütési ideje, mivel elősütöttük, ezért 40 perc elég, ugye 20 perc lement, tehát ennek még kell 20 perc. 40 percet sütöttük a húsit, és akkor a sajtot teszünk a húsokra, és hát ezt még egy 15 percre betesszük, picit rásütjük. Rá a sajt, pirítófokozat, és akkor tesszük be. És akkor egyet pirítunk rajta. Hát ennek 8 perc pirítás. Egy picit pihentetjük a húst, és kitálalással jövünk. Ez egy nagyon egyszerű és nagyon gyors és nagyon könnyű csirkés finomság. Ez a joghurtos zöldségekkel, csőben sütve, bulgurral. Ha tetszik, próbáljátok ki fűszerekkel hasonlóan, ahogy nektek tetszik, a ti ízetek szerint. Nem lehet mellélődni, nagyon finom, könnyű. Köszi, hogy itt voltatok és megnéztétek a videót.
Ha tetszett, dobjatok egy lájkot, iratkozzatok föl, nagyon sok videóban van fönt, lehet keresgetni, válogatni, és hamarosan jövünk az újabb finomsággal. Sziasztok!